Egy hosszú munkanap után megérdemelsz egy kis aludni egyet, igaz? De várj csak, nek érezd magad. Egy fárasztó napot tarts velünk, és tudd meg, hogyan lehetsz magabiztosának. Miután egész nap a legjobbat adtad, itt az ideje, hogy magadra is gondolj. Fáj a vállad, és nehéznek érzed a tested. Az órákig tartó számítógép előtti ülés mostanra érezteti a hatását. Csak le akarsz huppanni a kanapéra és aludni egyet, igaz? De várj csak! Egy csodás este vár rád. Izgalmas programok, időtöltés szeretteiddel és új emlékek gyűjtése. Vacsora a barátokkal, sétálgatás a városban, vagy egy fontos randi. Bármi is a program, ez az este emlékezetes lesz. Úgy érzed, kevés az idő? Ne aggódj! Van egy egyszerű módja annak, hogy magabiztosabbnak és szebbnek érezd magad. Egy fárasztó nap után is ragyoghatsz. Szeretnéd tudni a titkot? Ez egy gyors és hatékony átalakulás. Egy egyszerű és gyors rutin. Néhány egyszerű lépésben visszanyerheted elveszett ragyogásodat. Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan lehet varázslatosan ragyogni egy 12 órás munkanap után is. Praktikus tippeket osztunk meg, amiket bárki könnyen követhet. Készen állsz? Tarts velünk, és tudd meg, hogyan lehetsz magabiztos és gyönyörű minden helyzetben. Ahhoz, hogy este igazán tündökölj, a bőrödnek tisztításra van szüksége. Egy fárasztó nap után a bőrödnek lélegeznie kell. Ha nem távolítod el megfelelően a sminket, akkor még a legjobb minőségű smink is károsíthatja a bőrödet. Készen állsz egy gyors sminkeltávolításra? Ne aggódj, nem lesz hosszú folyamat a fürdőszobában. A lényeg, hogy gyorsan és hatékonyan távolítsuk el a sminket. Kezdjük a foundation eltávolításával egy vattakorong és micellás víz segítségével. A szempillaspirál és a szemceruza eltávolításával később foglalkozunk, most ne is gondolj rá. Szánjunk egy percet a bőr hidratálására. A bőrünk most hidratált, nagyszerű. Most öblítsük le az arcunkat hideg vízzel. Ez az egyszerű lépés felfrissíti az arcot és összehúzza a pórusokat. Ügyeljünk arra, hogy a víz ne menjen a szemünkbe, és a szemkörnyéket ne érje víz. Egy puha törölközővel finoman itassuk fel a nedvességet az arcunkról. Íme. A bőrünk most hidratált, egészségesnek látszik, és készen áll a következő lépésre. A ragyogó bőr titka a hidratáló krém. Amíg elkészíted a frizúrád, hagyd a lábódik. A nehéz krémeket kerüld, mert azoktól a sminked zsírosnak tűnhet. Amíg a krém beszívódik, átfésülheted a hajad. Alaposan fésüld át, hogy az esetlegesen benne maradt termékek is kijöjjenek, és a hajad dúsabbnak tűnjön. Ha belelötyögteted a lábad egy kis hideg vízbe, felfrissülsz és energikusabb leszel. Amíg elkészíted a frizúrád, hagyd a lábad a vízben pihenni. A lábaid hálásak lesznek érte. Hajkészítés közben játszhatsz is egy kicsit. Felváltva emeld ki a lábad a vízből. Szóval, a hajunkat már megmostuk, most jöhet a frizúra. Egy gyors és stílusos frizúráért készíthetünk egy laza kontyot. Egy magas lófarok is jó választás lehet. Vagy készíthetünk pár loknit a hajsütővassal. Ha pedig kevés az idő, egyszerűen megszáríthatjuk a hajunkat. És végül rögzítsük a frizurát hajlakkal, hogy egész este tartson. Egy hosszú nap után a lábaid megérdemelnek egy kis kényeztetést. Különösen akkor, ha egész nap álltál vagy sokat jártál. Kényeztesd a lábaidat egy kellemes lábfürdővel és egy gyengéd masszázsal. Alaposan kend be a sarkaidat és a lábujjaid közötti részt, mert ott a leggyakoribb a szárazság. A hidratáláson kívül a masszázs segít a vérkeringés javításában és a stressz oldásában is.
Készülj fel egy igazán lenyűgöző megjelenésre pillanatok alatt. A bőröd ragyog, a hajad tökéletes, most pedig jöhet a ruha. Szállj rá egy kis időt, hiszen a megfelelő öltözék kiválasztása elengedhetetlen a szépséged és magabiztosságod szempontjából. A legjobb ruha kiválasztása. Mást kell tenni? A helyszín is sokat kell majd állnod, válasz olyan magas sarkút, a legkisebb dolog is feltűnhet, ezért egy hivatalos vacsorára, ahol az elegancia és a stílus a legfontosabb, vagy egy laza estére a barátokkal, ahol a kényelem és a lazaság a lényeg. Esetleg egy különleges alkalomról van szó, ahol ragyogni szeretnél és maradandó benyomást kelteni? A helyszín is fontos szempont. Szabadtéri rendezvény lesz, ahol az időjárás közbeszólhat, vagy egy zárt térben lesz, ahol szabályozható a hőmérséklet? Mindig jó ötlet egy szép kendőt, vagy egy stílusos blézert magaddal vinni, ha esetleg lehűlne a levegő. És ne feledkezzünk meg a kényelemről sem. A cipéd legyen divatos, de kényelmes is. Ha tudod, hogy sokat kell majd állnod, válasz olyan magas sarkút, ami gyönyörű és órákig kényelmes marad. Vagy válasz stílusos balerina cipőt, ami egyszerre divatos és kényelmes. A legfontosabb, hogy jól érezd magad egész este, hogy élvezhess minden pillanatot. Mielőtt véglegesíted a döntésedet, alaposan nézd át a ruhádat, nincs-e rajta valami hiba. Nincs-e kilógó szál vagy apró folt. A legkisebb dolog is feltűnhet, ezért győződj meg róla, hogy mindent ellenőriztél. És ha szükséges, ne félj kisebb módosításokat kérni. Egy apró változtatás óriási különbséget jelenthet. Jobb félni, mint megijedni, ugye? Érdemes egy kis táskát magaddal vinni, amiben biztosító tűtű és cérna van. Na, a ruhák már megvannak. Indulás előtt mindig ellenőrizd, hogy ezek az apróságok sokat számítanak, és még elegánsabbá teszik a megjelenésedet. Egy stílusos táska, szép ékszerek, egy öv a derekadra, ezekre mind figyelj oda. És persze a táskád. Olyat válasz, amiben minden fontos dolog belefér. Például a telefonod, a kulcsaid, a rúzsod, a pénztárcád. Indulás előtt mindig ellenőrizd, hogy nincs-e benne felesleges papír, rendben van-e a pénztárcád, és be van-e zárva a neszesszered. Apróságok, de mennyit számítanak. Készüljetek fel, mert elárulom a gyors szépítkezés titkát. Tiszta bőr, szép haj, tökéletes ruha. És most tegyük fel a koronát a megjelenésünkre egy kis sminkkel. Ne aggódjatok, ma egy gyors, egyszerű, mégis nagyszerű sminkről lesz szó. Menjetek a tükörhöz, és készítsétek elő a sminkcuccokat. A szép smink titka a jó előkészületben rejlik, főleg akkor, ha kevés az időnk. Mielőtt elkezdenénk a sminkelést, fontos, hogy eltávolítsuk a régi szempillaspirált. Ehhez használhatunk egy kis micellás vizet és vattakorongot. A szem alatti karikák eltüntetéséhez és az arc üdébbé tételéhez használhatunk egy kis korrektort. Ezt felvihetjük az ujjainkkal vagy egy ecsettel. A természetes hatás érdekében válasszunk a bőrünkhöz illő, egy árnyalattal világosabb korrektort. Azt mondják, a szem a lélek tükre. Hatás érdekében vigyél fel egy sötétebb, mégis elegáns szemsminket, ami kiemeli a szemed szépségét. Kezdjük egy szemhéj festék alapozóval, ami kisimítja a szemhéjadat, és segít, hogy a sminket tovább tartson. Most vegyél egy világos, csillogó szemhéjfestéket, és vidd fel a szemhéjad belső sarkától kifelé haladva. Egy intenzívebb hatás érdekében vigyél fel egy sötétebb árnyalatot a mélyítő vonalba, és finoman satírozd el. Ügyelj arra, hogy az összes színt szépen satírozd el,
hogy természetes és elegáns átmenetet kapj. És most tegyük fel a szempillaspirált, hogy még szebbek jöhetnek az ajkak. A szalvány rózsaszín rúst. Randevú, gyönyörű vagy. Már csak fel kell, vigyél fel egy második réteget is. Figyelj arra, hogy a szempillák tövétől a végéig egyenletesen oszlasd el a spirált. Így minden szempilla külön válik, és a szemed igazán igéző lesz. Most, hogy a szemünk már ragyog, jöhetnek az ajkak. A szép szemhez szép ajkak dukálnak. Válasz olyan rúst, ami illik a ruhához és a bőröd színéhez is. Egy jól megválasztott rúzsal teljesen megváltoztathatod a megjelenésedet. Egy élénk piros rúzs igazán feltűnő, tökéletes választás egy partira vagy egy különleges alkalomra. Ha valami visszafogottabbra és romantikusabbra vágysz, válasz egy halvány rózsaszín rúst. Randevúhoz vagy egy esti sétához ideális. A nude árnyalatú rúzsok természetes hatást kölcsönöznek az ajkaknak, tökéletesek a mindennapokra vagy egy minimalista stílushoz. A legfontosabb, hogy megtaláld a hozzád illő színt. Ne félj kísérletezni a különböző árnyalatokkal. És íme, kész is vagy. A sminket hibátlan, gyönyörű vagy. Már csak fel kell venned a ruhádat, megcsinálni a hajad, és vethetsz egy utolsó pillantást a tükörbe. Készen állsz, hogy meghódítsd a világot. Ragyogj! Legyen szó egy különleges alkalomról, vagy egy átlagos napról, készen állsz, hogy elbűvöld a világot a szépségeddel és a magabiztosságoddal. Nézz a tükörbe, igazán gyönyörű vagy. De teljesen normális, ha egy hosszú nap után kicsit fáradtnak érzed magad. Ne aggódj, mindig van egy titkos fegyverem. Az én titkom? Aszalt gyümölcsök. Egyszerű, praktikus és energiával teli az aszalt gyümölcsök az esti fáradtság legjobb barátai. A szárított gyümölcsök igazi vitamin és ásványi anyag bombák, tele rosttal. Minden szükséges tápanyagot tartalmaznak, hogy energiával lássanak el egész estére. Mindig legyen nálad egy kis csomag szárított gyümölcs. Füge, sárga barack, mandula, kesudió. Próbálj ki többfélét, és találd meg a kedvencedet. Pauza. Tüntses. Kerestek valami magatokat. Mielőtt elindultok otthonról, próbáljátok ki a szárított gyümölcsöket. Az édességek és a chipsek helyett a szárított gyümölcsök tökéletesek arra, hogy kielégítsék az édesség utáni vágyotokat. Természetes módon. Energiát adnak, és nem ugrál tőlük a vércukorszint. Ráadásul a bennük lévő rost órákig eltelít. Így estig energikusnak érzitek magatokat. Mielőtt elindultok otthonról, szálljatok egy kis időt magatokra, és élvezzétek egy kis szárított gyümölcsöt. Lassan élvezzétek minden falatot. Ez a kis csemege energiát ad, és segít ellazulni, hogy boldogan induljon az este. Készen álltok az estére, fáradtság nélkül, tele energiával. Igen, pontosan. A fárasztó nap után itt az idő, hogy ragyogj. Az időhiány vagy a fáradtság miatt mostantól egyetlen programot sem maradhat el. Akkor nézzük is át, mit tanultunk ma. A szemünket és a mosolyunkat. Hogy feltisztítással és alapos hidratálással ragyogóvá varázsoltuk a bőrünket. Maradt időnk, a hajunk is kész, és a fáradt lábaink is fellélegezhettek. Mindenféle stressz nélkül választottunk egy stílusos és kényelmes ruhát, ami tökéletes az alkalomhoz. Egy egyszerű, de elegáns sminkkel kiemeltük a szemünket és a mosolyunkat. Hogy feltöltsük energiaraktárainkat, fogyasztottunk finom és egészséges rákcsálnivalókat, aszalt gyümölcsöket és dióféléket. És a legfontosabb, jól érezzük magunkat a bőrünkben. Ezt az esti rutint a saját igényei és időbeosztásod
Díthatod. Készen állsz, hogy te legyél a következő buli sztárja? Oszd meg ötleteidet a kommentek között, és meséld el, hogyan ápolsz magadra a rohanó hétköznapokban. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra. Ne feledd, a szépség belülről fakad, de egy kis extra törődés sosem árt. Találkozunk hamarosan, újabb tippekkel.